Alkémista karrierem fénypontja, eme láthatatlan fólia. Mivel a párbajrendszer képtelen felismerni a vér átalakított szörnyeket, így ezzel a kis hacker fóliával már is megoldódik a probléma. Az ellenfélnek feltűnhet a turpisság, mert hiába a mi rendszerünk nem szól, az övé fel fogja ismerni a hacket. De ez már úgyis mindegy, mert amint ezen el tudna gondolkodni, már az életpontja rég nullán lesz Paklik egyetlen erejétől. Hogy van képed itt nyugodtan kártyázgatni a semmi közepén? Vertias. Mit akarsz tőlem? Nehogy azt hitt, hogy meg tudom neked bocsájtani a testvérem halálát. Ő szeretett téged! Bízott benned, de te mégis! Most tényleg arról akarsz veszekedni, hogy melyikünk fájdalma a nagyobb? Lister valóban gyanúsabb kellett volna, hogy legyen, de mondd, te mit tettél volna a helyemben? És mégis mit értél el azzal, hogy kivégezted Listert? Amilyen őrült vagy, legalább tudott volna segíteni. Vagy nem? Az az ember senkinek nem akart segíteni, csak ártani az egész világnak, amiért az kirekesztette őt. De ha már itt tartunk, te sem voltál éppen az a mintabáty, akire Alice-nek szüksége lett volna. Addig nekem nincs nyugtom, amíg te életben vagy. Mit akarsz ezzel? Azt hiszed, hatással lehetsz rám a párbaj stílusoddal? Sorsodat így sem kerülheted el. Addig nincs igazság ezen a földön, amíg a testvérem a holtak közt bolyong, te meg itt sajnáltatod magad egyetlen túlélőként! Csak kezd a szánalmas körödet, hogy megmutathassam, milyen az igazi szenvedés. A köröm legelején aktiválom a Hand Distraction, vagyis mind a ketten eldobunk 2 lapot, majd húzunk 2 lapot. A készenléti fázisomban, mivel az egyik kidobott kártyám a Totem Dragon volt, képességével visszajön speciálisan, de nem marad sokáig. Mivel ha egy sárkánynak áldozom fel, akkor 2 áldozatnak számít. És így őt feláldozva megidézhetem a főszörnyemet. Unprotector Dragon. Felszerelő lapot aktiválok. Broken Bambus Sword. Bár önmagában nem sokat ér, de a sárkányom képessége, hogy minden egyes felszerelés lap után 500 támadópontot kap. Aktiválom a Foolish Burial Goods-ot. Ezzel a pakliból a temetőbe küldhetek egy Cursed Bambus Swordot. Mivel a temetőbe került, aktiválhatom a képességét. A paklimból kikereshetek egy másik Bambus Swordot, ami pedig az arany lesz. Majd aktiválom, és mivel van egy másik Bambus Sword a pályán, ezért húzhatok 2 lapot. Újabb felszerelést aktiválok, Dragon Shield. Ezáltal Unprotector Dragon újabb 500 támadópontot kap, valamint nem pusztulhat el a Dragon Shield effektje miatt. Aktiválok 2 Mage Power-t, aminek a képessége az, hogy minden egyes varázs és csapda után a szörnyem további 500-500 támadópontot kap. És mivel 4 varázslapom van, emiatt további 2000 támadópontot fog kapni. Valamint a sárkányom képessége miatt további 1000-rel nő a támadópontja, ami így már 8000! És ne is álmodj róla, hogy a varázslapjaimat leszedheted, ugyanis Unprotector Dragon megvédi őket a pusztulástól. Azt hittem, már sosem lesz vége. Először is aktiválok egy One for One, eldobok a kezemből egy Summoner Monkot, hogy a pakliból egy 1-es szintű szörnyet idézhessek. Ez a Sinister Serpent. Azonban nem marad sokáig, mivel aktiválok egy Monster Boom-t. Feláldozom a Sinister Serpent, és így a paklim legfelső szörnyét megidézhetem. Ez a szörny egy Magical Exile. Most pedig aktiválom a Spellbook of Secrets-ot. Ezzel a pakliból felvehetem a Spellbook of Knowledge-ot. Ezt is aktiválom. Kidobom a kezemből a Spellbook Starhold, hogy húzhassak 2 lapot. A 2 aktivált varázslapom miatt a Magical Exemplar kap 4 számlálót. Ezt a 4 számlálót levonom róla, hogy a temetőből újra megidézhessem.
Aktiválom az ő effektjét, eldobok a kezemből egy varázslapot, hogy a pakliból megidézhessem. A Planet Deathline. Azonban az ő effektjét is aktiválom. Felállom, hogy a paklimból felvehessem. A Magical Meltdown-t. Ezt aktiválom is. És amikor ez a mezővarázslap aktiválódik, a paklimból felvehetem Alistairt, az Invokert. Őt meg is idézem. És az ő effektjével a pakliból kézbe vehetem az Invocation-t. Most pedig aktiválom a Fusion Sage-et, amivel a pakliból kikereshetek egy Polymerization-t. Viszont a lap, amit a kezembe veszem, az a Fusion Substitute lesz, aminek a neve szintén Polymerization-ként kezelendő. Ezt aktiválom is. Összeolvasztom a pályámon levő Alistairt a sötét attribútumú Summoner Monkkal. Fúziós idézés. Jelenj meg! Invoked! Kaliga! Lifternek már nem volt annyi esze, hogy értelmes szörnyeket kreáljon neked? Most pedig aktiválom az Invocation-t. Kivonom a temetőmből az Alistairt, a tiédből pedig a másik eldobott szörnyedet, az Arcbrave Dragont. Fúziós idézés. Jelenj meg! Invoked! Mekaba! Aktiválom az Advanced Throw-t. Ezzel feláldozom a 9-es szintű Mekabát, hogy húzzam egy újabb lapot. Aktiválom a Paradisires-t, ezzel kidobom a paklim felső 10 lapját, hogy húzzak 2 új lapot. Ez az. Aktiválom a Left Arm Offering-et. A maradék 2 lapot a kezemből el kell távolítanom a játékból, hogy ezzel egy általam választott bármilyen varázslapot vehessek kézbe a paklimból. Ez pedig a Book of the Law lesz. Ezt aktiválom és feláldozom az Invoked Kaligát, hogy egy tőle eltérő attribútumú Invoked szörnyet idézhessek az extra pakliból. Jelenj meg! Invoked Elysium! Te aljas féreg! Van képed a saját húgomból készült lapot megidézni ellenem? Aktiválom a temetőmben levő Invocation második effektjét, visszakeverem a pakliba, és így a játékból eltávolított Alistair visszatér a kezembe. Azonban egyből el is dobom, hogy az Elysiumot újabb 1000 ponttal elvesztessem. Gratulálok! Sikerült elvesztegetned az összes lapodat egy olyan szörnyre, aminek fele annyi támadó pontja van, mint az enyémnek. Aktiválom Elysium effektét. Kivonom a temetőmből a Mekabát, és ezzel együtt az összes nálad levő olyan szörnyet, akiknek az attribútuma a Mekabáéval egyezik. Mekaba attribútuma fény, csak úgy, mint az Unprotected Dragon a Day. És most nem számít, hogy védve van a pusztulástól, mert Elysium nem elpusztítja a szörnyedet, hanem egyenesen a létezés egy másik síkjára küldi őt. Basszus, megtaláltad az egyetlen gyenge pontját! Elysium. Közvetlen támadás. Te rohadék! Mi teszi ezt a paklit ilyen hatalmassá? Miért nem ismerte fel a rendszer a fúziós szörnyeid? Ez a lap. Alice feltámasztásának a kulcsa. Biztos vagyok benne, hogy van rá egy módszer. És én meg fogom találni. Francba. Igen, meg hogy vissza fogod hozni. Nem kapsz tőlem egy második esélyt. Ezt az ígéretet már rég megtettem. Magamnak. Add vissza azonnal! Fontos küldetést kell teljesítenem azzal a lappal! Ez a kártya nem a te tulajdonod, csak egy mocskos tolvaj vagy, semmi több. Mi között van hozzá, hogy enyéme vagy sem? A rendőrségnek mivel magyarázod, hogy ember törtél? Ezért takargatod az arcod? Daniel.
Espego, láttam erre egy hatalmas párbajszörnyet, a mérete nagyon aggasztó volt, ugye jól vagy? Gradián, te meg mit keresel itt? Egyre több fura dolog történik errefelé, nem kéne így császkálnod. Ez meg mi? Ez meg hogy került hozzád? Ez meg mi? Tudom, hogy nálatok van. Kérem vissza azonnal! Épésszel fel sem foghatjátok, hogy ennek a kártyának mekkora hatalma van. Az én tulajdonom. Ide vele! Súlyos tévedés. Ez alap mindig is Gradián családjához tartozott. Amíg a tiéd 16 évvel ezelőtt el nem lopta tőlük. Pofa be! Hogy mi? Szóval te voltál az. Gradián. Ez alap mindig is hozzád tartozott. A nagyapád rád akarta hagyni, mielőtt ellopták tőle. Ez a paklit hiányzó boss monstere. Lehetetlen. Egész életemben gyenge párbajozónak számítottam. Az osztálytársaim és ismerőseim csúfoltak, amiért nem voltam képes olyan magas szintre fejlődni, mint ők. A paklimat nem éreztem magaménak, mert olyan volt, mintha valami folyton hiányozna belőle. Azt mondták, túl keveset gyakorlok. És ezért vagyok ilyen gyenge. Miközben a válasz végig egy lopott örökség volt! Hát jó, ha nem vagy képes visszaadni, akkor a kis barátoddal fizetsz érte! Elég! Nem fogom hagyni, hogy árts neki! Espego, kedves tőled, hogy védeni próbálsz. De ezt nekem kell elintéznem vele. Egész életemben szenvedtem miatta. Ez tökéletes bosszú lehetőség! Jól figyelj arra, amit most mondok neked. Hiba volt engem kihívnod, rohadék! Minden tudásom be fogom vetni ellened! Megidézem TG Cybernek a képességével a nem tuner lényt. A kezemből is választhatom. Így felhasználom TG Rush Rhino-t és őt egy szinkroidézéshez. Szinkroidézés, jelenj meg TG Star Guardian! Használhatom a képességét, és így a kezemből megidézhetek egy TG Catapult Dragon. Az ő képességével pedig lehívok mellé egy TG Jet Falcon. Mivel Jet Falcon egy 3-as szintű tuner, Catapult Dragon pedig egy 2-es szintű nem tuner, így összehangolom őket. Szinkroidézés, jelenj meg TG Hyper Librarian! Szóval ez a fiú volt a csecsemő, akihez nem kerülhetett a bestia. Ha tényleg ő a hivatalos örököse, azonnal meg kell állítanom. Mivel Jet Falcont használtam hozzá alapanyagként, így már is sebződsz 500 életpontot. Lássuk, milyen paklit van, te aljas bűnöző. Jöhetsz. Aktiválok egy Black Irvine-ot, majd normál idézeket bűnökít a Backswing Moon-t. Irvine képessége miatt kézbe vettek egy Gladius a paklimból. Mivel teli vagyok szörnyekkel, most jön a speciális idézés áradat. A kezemben lévő 3 Blackwing szörnynek is azonos az első képessége, miszerint ha irányítok rajtuk kívül egy Blackwing szörnyet a pályán, akkor lehívhatom őket speciálisan. Így lehívom Gladius, Borát és Chris. Színyakit és Borát, összehangolom! Szinkroidézés! Jelenj meg a Soul Blackwing Raikiri! Sejtettem, hogy te is szinkro használó vagy, ezért is hagytam a térfelemen a Hyper Librariant. Valahányszor akárki szinkroidéz a pályán, én húzhatok egy lapot! Nem fogsz vele sokat húzni, ne aggódj! Használom Raikiri képességét, vagyis annyi szörnyet pusztítatok el a térfeleden, ahány Blackwing szörnyen van rajta kívül, így megtiltom a 2 szinkro szörnyedet! Belesétáltál a Star Guardian csapdájába. Gyors képességének hála. A te körödben is összehangolhatom TG Hyper Librarian-nel. Szinkroidézés, jelenj meg hűharcosom! TG Blade Master! A pusztulásokat elkerülted, de a vereséged nem! Varázslapot aktiválok, Mind Control! Átveszem az irányítást a Blade Master felett!
Komolyan azt hitted, hogy ilyen könnyen megszabadulhatsz tőle? Eldobok egy lapot a kezemből, így bármilyen őt célzó varázs vagy csapdát hatástalaníthatok. A következő körömet már nem fogod ilyen szerencsésen túlélni. Nem lesz következő köröd. Aktiválom a kezemből TG Gear zombi képességét, csökkentem 1000-rel a Blade Master támadópontjait, így leívhatom speciálisnak. Majd, mivel a pályámon csak is TG szörnyek vannak, így lejön Drillfish is. Most a két egyes szintű szörnyet összehangolom, és megidézek egy TG Recycle Dragonflight. Micsoda? Egy 2-es és egy 10-es szintű szinkrólény? Várjunk csak, hiszen egyik sem tuner. Használom Recycle Dragonflight képességét. Feláldozom Blade Master, de így a temetőből előhívom az alapanyagait. Jaj ne! A Star Guardian! Egy tuner szörny. A 3 szinkró szörnyemet összehangolom! Lehetetlen! Még sosem ismertem senkit, akinek sikerült elhívnia! Jelenj meg! TG Harbor Cannon! Mit tettél Gradiánnal? Ő volt a hivatalos örököse a Harbor Cannonnak. Így a vérjele aktiválódott. A két kapu, amit megnyitott, a másik két bestiához vezetnek, amelyek hamarosan kegyetlen harcba szállnak egymással. A fiúmnak ez volt a sorsa. De... ő most meghalt? Mi ez az egész? Nem hinném, hogy meghalt. 3 bestiáról szól a teória, miszerint 2 közülük egy sárkány, és a harmadik egy harcos. A két sárkány egymás tökéletes ellentétei, míg a harcos se nem jó, se nem rossz. Amint a két sárkány összecsap, valószínűleg a fiú újra meg fog jelenni. Ez az a 3 legendás bestia lenne, akiknek az erejével egy saját dimenziót lehet létrehozni? Honnan tudsz ennyi mindent? Szinte már mindenkimet elvesztettem. De... visszahozom őket. Te pedig segíteni fogsz nekem. Jó, te vagy az egyetlen, aki tudja, hogy ezek az izék hogy működnek. Eszem ágában sincs. Nem lehet. Te vagy az egyetlen túlélője annak a gyilkos razziájának. Nincs választásod. Ebben a dimenzióban csak egy bűnöző vagy. Egy üldözött. Számodra is ez az utolsó lehetőség. Nem szabad, hogy a dimenzióőrök gyanút fogjanak, úgyhogy mostantól te leszel Gradián. Ideig úgy teszek, mintha segítenék neki, miközben magamnak szerzem majd a bestiákat. De úgysem lesz képes megidézni egyiket sem, így rám fogja őket bízni. A hatalmukkal pedig később őt is kivégzem.